16 éven aluliak számára nem ajánlott. A 2008-as év és a KMDS bemutatja kolozsvári egyetemisták főszereplésével Ignore, a 7. évad. Idén májusban, pontosan egy év után, a csapat visszatér. Hol vagyunk? Tehát messzebbre keveredtünk, mint hittük. 18 klán a győzelemért. Mit tegyünk? Felkészülünk. De a végén csak egy maradhat. Életetek csatáját kell megvívnotok. Harc, küzdelem, nevetés, csalódás. Szabadon jöttetek ide harcolni! 21 fiú, 14 lány, 1800 harcossal szemben. Menjünk! Túl sokan vannak! Egy csapat, egy klán. Király, ránk támadtak. Gyere, láss, így áll, buliz, szurkolj. Felkészültek rá, hogy megtegyék. Ignore. Május 6-ától a Diáknapok műsorán.